1. És ha minden igaz, élőadásban vagyok. Juhu! Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 19. részénél Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Üdvözlet az újonnan érkezőknek is, várok mindenkit erre a kampányra, akit érdekel, aki szereti az ilyen stratégiajátékokat, vagy bármi egyéb olyan, hogy hát mégis miért is ne. Szervusz Victoria Bedő, szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Szia. Na, ő csak benézett. Na van ilyen. Na lássuk csak, hol is tartunk. Ugye háborúba állunk az amcsikkal, akik próbálnak éppen partra szállni valahol. Hol akartok partra szállni? Hollandba akartok partra szállni, majd azt intézzük. És ezen kívül pedig ugye Nagy-Britanniával is háborúba vagyunk. Ráadásul egy olyan háborús célért, hogy legyetek kedvesek nekem Indiát átadni. Szóval úgy egész Indiát légy szíves, akkor adjátok át itt nekem. Szervusz Richard, szia, üdv újra itt. Szervusz Somogyi 1212, szia. Sziasztok, üdv újra itt a Maja Games csatornán. Hello, sziasztok. Na szóval, tehát ugye háborúban vagyunk, és valahogy rendeznünk kéne ezeket az ügyeket így 1888. szeptember 3-án. Na most mik a tervek? Gondolkodtam rajta, hogy merre tudnám továbbvinni a sorozatot. Ugye Indiáért harcolunk, de Indiában nem tudok partra szállni. Mi lenne, hogyha megpróbálnánk igazából Nagy-Britanniába partra szállni, úgy ténylegesen, miközben itt aztán olyan hőbörgések vannak, hogy ihaj-csuhaj. Ezt lehet, hogy orvosolhatnánk valamivel, mondjuk. Igen, láttam, de Discordon láttam, Richard, amit írtál, viszont nem 100%-osan, tehát az volt a kisebbik része, ami a kérdésemre irányult. Nem tudom, hogy te meg látod-e tehát visszamenőleg az írományokat. Titok Citrom, szia! Üdv újra itt a Maja Games csatornán. Majd lesd már meg, légy Ricsi. Köszönöm szépen. Na szóval, mi lenne, hogyha megpróbálnánk Angliába partra szállni, és hogy miért is gondolkodok ezen, a britek háborúba állnak a franciákkal is, és én azt látom, hogy roppantul nincs itt hajójuk, de egy deka hajójuk nincsen jelenleg, tehát szóval ez így egy nagyon kecsegtető dolog. Szóval mi lenne akkor, hogyha ezt megpróbálnánk? Jó, a 78-assal azzal biztos, hogy védekezni fogunk. Mi van még itt nekünk, ami olyan hadsereg? Na várjunk csak, na lássuk. 91-et tudok kisebb vinni. Akkor mi lenne, hogyha ezzel a 80-nal amondó vagyok, hogy próbáljunk meg partra szállni itt a kisebbik flottával. Légy oly kedves ezt így ezzel megpróbálkozni, és ővele pedig mondjuk próbáljunk meg itt betörni a másikkal. Na lássuk, mi lesz ebből. Benkő Anti, szia, üdv a Maja Games csatornán, hello, sziasztok, Bele 02, 26 és Marci, sziasztok, titeket is üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Na szóval. Jó, ha dobtok egy pár lájkot, vagy megosztjátok az élőadást, hogy hát ha látják a többiek is, hogy a Maja Games itt van, jelen van, azt nagyon-nagyon szépen megköszönöm. Nem tudom, Titok Citrom, nem néztem még rá. Ja, értem, Ricsi, értem. Jó, oké, jó van, nagyon szépen köszönöm a válaszodat a Discordon. Na lássuk, akkor megpróbálunk partra szállni Angliába, hogy mégis akkor csak mi lenne, hogyha. Közben itt a hőbörgéseket mi lenne, hogyha amúgy is letörnénk, és egy kicsikét mondjuk, mit tudom én, ez. Na várjál, mit szeretnétek? Ti mit szeretnétek? Közben, aha, már az is jó. Vagy ez a nagyon jó, aha. Még akár ez is működhet. És ti mit szeretnétek? Ti is benne vagytok ebbe. Na lássuk csak. Akkor mi lenne, hogyha? Vagy lázadjanak föl,
aztán majd elintézzük őket. Hát végül is akár még az is egy működőképes dolog. Amúgy mi újság van Velencével, mert én Velencét is szeretném betámadni. Ja, hogy ti már az enyémek vagytok. Ja, az más. Az más. És Tuszkánál is az enyém, tudomásom szerint. Igen, ti is az enyémek vagytok. Ti is az enyémek vagytok. Az oroszok elestek, etitok citrom. Elvertük a medvét. Még 25 hónapig küldenek nekünk egy kis lóvét. Aztán nagyjából ennyi. Jó, ezeket itt lehet, hogy akkor leverem. Akkor inkább leverem őket, nem fogok ezzel foglalkozni. És ezzel a 78-assal védekezünk, és ezt a 100-ast akkor én, mivel ugye lázangások lesznek, úgy vagyok vele, hogy akkor ide Ausztriába áttelepítem őket, hogy miért is ne, egy kicsikét próbáljunk meg valami mást is összehozni. Igen, kikaptak, Ukrajnát kirántottam belőlük, mint független nemzetet, szóval. Igen, irányítom. Ugye a dánok fennhatósága alatt van ekkoriban a játékban. Őket is irányítom. Ja, és igen, és a medvéktől kiszakítottam Finnországot és a balti államokat is, amik meg viszont az én fennhatóságom alatt van. Kodi Gaming, szia! Victoria 3 játék, Búzaország, szerbusz, szia újra itt a Maja Games csatornán. Victoria 3 játék a 19. századi iparosodás korát dolgozza fel. Triznya Tamás, szerbusz, szia! Hello, sziasztok! Na, lássuk akkor, hogy mit tudunk ebből összehozni. A törvényekkel egyelőre nem foglalatoskodom. Na lássuk, jön az első partra szállási kísérletünk. Ahol ugye elvileg -24-be vagyunk. Szóval elkezdünk majd mindjárt támadni. És közben jön a másik seregünk is. Hoppika. Defeat. A mindenségit. Hoppá. Hoppá. Hát nem ott kellett volna, mert az amcsik ugye itt most partra szálltak az előbb. Állj, hogy egyem meg őket. Na jó. Akkor viszont muszáj leszünk még egy pár darabot csinálni hajót. Hasánkrim, félszigettel és vodka. Úgy, pontosan. Igen, Victoria 3, így van. Pontosan, Ricsi, igen. Hasáb, értem. Így van. Vida 20812. Szervusz, téged is üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Álmos Rudolfot, MT-t is, Rolljoy-t is. Sziasztok, üdv az újonnan érkezőknek is. Na lássuk. Közben itt a partra szállást azt intézzük, hogy az amcsik ne tudjanak partra szállni. Amúgy ti nem akartok már úgy békét kötni? Még nem, de eljön annak is az ideje. Jól elvertétek a flottámat, hogy jó Isten, miből vagytok ti? Modern Ironclad. Ó, komoly hajók. Na, próbálkozzunk meg akkor a britekkel partra szállni. Ó, te veled mi van? Jó, legyen. Ja, föllázadtak az olaszok. Oké. Hát akkor intézkedjünk. Ez úgy várható volt, hogy amúgy föl fognak lázadni. Ti pedig mi lenne, hogyha ide mennétek, de nem tudtok. Szóval akkor mi lenne, hogyha hazajönnétek, de nem tudtok. Mert ugye nincs elég hajóm. Ugyebár. Jó, ezek a hajók nem mozdulnak, ugye? Nagyon remélem. Jó, na kezdjünk el hajókat gyártani. Na, -10%. Na lássuk. Mit tudunk ebből összehozni? Mégis csak itt 100 000 embert zavartam oda. 98. Hát ez nem fog menni. Ez nagyon úgy néz ki, hogy nem fog menni. Sajnos. Az amcsik beleszóltak a bulimba. Na, és az amcsik végre vágy piszelnének. Oké. Na, Amerikát kivettük a buliból.
Tehát ővele már nem háborúzok, hála az égnek, ami azt jelenti, hogy ezzel a 77-essel ti mennyit tudtok szállítani? 45-öt. Jó, akkor mi lenne, hogyha... Akkor ti úgyis ilyen partra szálló egység vagytok. Mi lenne, ha betámadnánk itt Angliába? Ja, nem vagy mobilizálva. Jó, akkor viszont mobilizálom ezt a csapatot. De hova mész? Te miért mész el? Hova mész? És mit csinálsz? Álljál már meg. Na, haló, álljál már meg. Menjél sehova, maradj itt. Jó helyen vagy. Hidd el nekem, jó helyen vagy. Jó, itt úgy néz ki, hogy nem fogunk tudni betörni sajnos. Legalábbis egyelőre úgy néz ki. Jó, itt a mobilizálás megvan, akkor itt nagyon gyorsan támadunk egyet London felé. Ővelük, lássuk, hogy viselkednek, és megvan a harmadik szintű hajózási technológia, ami ugye az admirális rangra ad még pluszt, és új Navi modellek, szóval juhú, nagyon jó dolgok lettek. Oj, nagyon szépen köszönöm az élőadás megosztásokat. Titok citrom közben. Kína és Afrika elpusztítási tervek hogy fognak működni? Egyelőre megpróbálom kisajtolni Indiát a britektől, aztán lehet, hogy utána elkezdek foglalkozni azzal, hogy megalapítom a német-római császárságot, a Holy Roman Empire-t, és utána pedig igazából meglátjuk. Meglátjuk. Lehet, hogy részben nem is tudom. Nem is tudom. Egyelőre még nem tudom, de az biztos, hogy ütünk mindenkit. Azt tuti. Ha Amerikát is megtámad és legyőzöd, akkor vazallusnak teszed új Afrikát is, kérdezi Ricsi. Szedem, szervusz, szia, üdv újra itt. Még mindig Porosz World Conquest, így van. Így van. Közben ugye, hogy új Afrikát is mindenkit. Megpróbálok mindenkit is. Mindenkit is. Pont az a játéknak a célja. Igen Ádám, még mindig Porosz World Conquest. Franciák meg fogják építeni majd a Mogani vonalt? Hát, a fene se tudja, hogy őszinte legyek, az már valószínűleg a Hearts of Ironban van inkább benne. Nem feltétlen gondolom azt, hogy ez meg lesz építve itt a játékba. Na lássuk! Közben itt a lázadókhoz beáll-e valaki? Nagyon úgy néz ki, hogy senki, szóval azzal nagyon úgy nem kell foglalkoznunk. Na és itt az észak-olaszoknál meg Vallóniába azt a mindenségét, ilyen dolgok lennének, és 15%. Jó. Vallónia szegényke most kapta az ívet. Majjuvú, szia újra! Hello, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Újra. Próbálsz a 100 évben beleférni, vagy addig, ameddig... Nem, próbálok a 100 évben mindenféleképpen. Jó, nem próbáltam se az oroszokat, Tamás, se az oroszokat, se a japánokat még. Poroszországgal is most próbálkozok ténylegesen először. Szóval nem tudok róla nyilatkozni, de biztos, hogy jók. Ugye a japán, az új DLC ugye Japánra fókuszál amúgy is. Mi van Japánnal? Azt hittem már brit felhatóság alatt van. Szóval arról nem tudok nektek nyilatkozni sajnos. Na lássuk akkor. Sikerül-e a partra szállás? Jó, itt visszább tartjuk a dolgokat mindenféleképpen. És szépen odavisszük azt a 17 embert. Így, 17 a 17 ellen? Na lássuk. Jó, 42-40. Jó, átcsoportosított oda katonákat. De nagyon úgy néz ki, hogy ez nem feltétlen fog működni. Jó, fogy a brit sereg is, hála az égnek. Itt pedig mindjárt indul az első támadás. Igen, átvezényelt oda egy 77. Hoppá! Hoppá! Hoppá, 25%. Hoppika. Nem rossz. Nem rossz. Na, gratulálok, Ádám. Igen, láttam. G. Milán, szerbusz, szia, üdv újra.
Igen, láttam, Ádám, küldted a Discordon a képeket, gratulálok hozzá. Hongri, szia Franciaországból, szervusz, szia! Üdvözöllek én is, téged. Hát azt elhiszem, Ádám, hogy izzadás volt. Azt elhiszem. Na, közben itt egy nagyon szép kis érdekes event. Te ki vagy, mi vagy? Te egy liberális emberke vagy. Hát, tudod mit? Lépj vissza. Oszt, kész. Teljesen jó. Jó, anarchisták megálltak, hála az égnek. Nagyon jó. Na lássuk, mi lesz még itt? Átcsoportosít, azt látom. Mész innen? A hajóiddal? Menj innen. Hagyj engem békén. Hopp. Hopp, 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 hopp. Na. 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 Jó, kitört közbe a háború észak-olasz területeken. Piff. Az már 50%. Nagyon jó. Egyelőre jó. Mert ugye itt már csak a lakosság van. Jelenleg. Te mit akarsz itt? Ugye őszintén. Te mit csinálsz itt? Mit csinálsz itt a hajóiddal, kedves britek? Mit akarsz itt 5000 emberre? Hát maga a partvédelem rommá elő. Komolyan. Jó, itt közben elintézzük akkor az észak-olasz lázadást. Jó, elvontuk a figyelmét, hála az égnek, a hadseregnek. Ami amúgy egy rettentő jó dolog. Na lássuk, haladjunk tovább. Na mi lesz? Jó, a malária ki van kutatva, halleluja, és az új tőzsdei befektetéses dolgok itt a játékban 1889-ben, szóval ugye ez egy új 3-as szintű gazdasági technológia, az is megvan. Na, akkor viszont menjünk a szociálissal. Hát a fele se tudja. Építkezés, az investment bank shares, de mi van a katonaiakkal? Terjed nálunk valami? Igen, jön a hajózás. Jó, akkor a hajózás az hagy szóljon. Ne támadjam Franciaországot? Hát, muszáj leszek, az a baj. Az a baj sajnos. Nem tudom, nem tudom megígérni neked, pláne, hogy kell nekem Elzász-Lotaringia és az északi terület mindenféleképpen a franciáktól. Ezt sajnos nem tudom neked megígérni. Párizs hogy haladt előző live-ban? Elfoglaltuk végig? Nem. Ugyanúgy fegyverszünet lett a vége. Titok citrom. Szóval nem tudok mit csinálni. Üdv az újonnan érkezőknek is. Hello, sziasztok. Közben nézem a chatet, hogy van-e akit... Emenc, szervusz, szia! Mark Weber, hello! Hello, sziasztok! Hello, sziasztok! Hát igen, az olyan, Ádám. Az olyan. Hoppika! Na, hölgyek, urak, lehet, hogy partra szállunk. Vagy mégse, jó, új pártok formálódtak, az most engem annyira nem érdekel. Itt most ezzel a sereggel vonom el a figyelmét, de már alig van katonám. Szóval... Na mi lesz? Partra szállunk? Na, partra száll... Jó, a déli betámadás az nem sikerült. Na, de mi lesz itt? Jó, oké, amondó vagyok, hogy akkor az inváziót hanyagoljuk. És ugye, ami a vicces a játékban, hogyha megnézitek, 75%-ban London tartománya el van foglalva. 4-ig biztos, hogy leszek. Szerbuszati, szia, nem csak egy személyes, akár multiba is lehet játszani. Kicsit, Emenc. Én már nem foglalkozok az Infamy-mel. Itt már 1889-ben akivel lehet összerúgtam a port. Tehát itt már magára maradt az Észak-Német Szövetség. Vagy nyerünk, vagy bukunk. Más
Más opció nincs már a végigjátszásban. Na és amit akkor így mutatni akartam, hogy így, hogy a partra szállás megvan 75%-a, de ugye nem nyílt új front. Tehát ugye én megszakítottam a partra szállás visszavonalak, a játék úgy értelmezi, hogy megtartja a 75%-os partra szállást. Tehát hogyha én most a legközelebb mondjuk partra tudok még egyszer szállni, akkor igazából partra szálltam. És ezt a játékmechanikát fogjuk akkor most így kihasználni. Most ez vagy hiba a játékban, egy bug, vagy bármi, ezt én így nem tudom, de egyszer egy, nem is tudom, sokotóval próbálkoztam talán egyszer partra szállni, és akkor tűnt föl nekem, meg nem is. Már ebbe a végigjátszásba, itt Spanyolba, Andalúziába, igen, ott is feltűnt, hogy nem sikerült ugye partra szállnom itt Andalúziába, és visszavontam igazából akkor az inváziót, mondom, ne hullajtsam ott az embereket, és megmaradt ugye az adott tartományi szintnek az elfoglalása. És addig kellene akkor elvileg támadni, míg partra tudsz szállni. Ha partra tudsz szállni, onnantól kezdve azért már nem olyan nehéz tovább haladni Anglián belül, úgy, hogy a flottája nincs itt. Tehát nem védi a partot, mert ugye a franciákkal háborúban van, tehát szanaszét rohangál éppen az AI, tehát ez nekünk most egy polpozíció konkrétan. Figyelj, gyertek már haza. Csak ide. Kösz. Na végre. Jó, a 104-et átrakjuk ide. A magyarok visszaléptek valami spanyol diplomáciai játékba. Ó, nagyon szépen köszönöm az élő megosztást, köszönöm a lájkokat, azt köszönöm, hogy egyáltalán itt vagytok és érdeklődést mutattok a csatorna és maga a játék irány, vagy csak a játék szeretetből, vagy csak a stratégia játékok szeretetéből. De én nagyon-nagyon örülök, hogy itt vagytok. No, oké, közben néztem, hogy van-e itt új résztvevő, de attól függetlenül köszöntök mindenkit itt a Maja Games csatornán, az újonnan jövőket is. Na, merre vannak az embereim? Jó, az a flotta az menjen el, az most engem nem érdekel. De menjél már, tűnjél már el innen. Léci, kösz. Ez érdekel engem. Jó, tudok vinni 62-t. Oké, na, az a hajó had az akkor jöjjön ide. Itt van a 23 000-es, itt ezt szegényként vissza kell tölteni, de itt van egy 77 000-esem, szóval amondó vagyok, hogy megpróbálok újra délen betörni a nagyobb flottával. Na lássuk, sikerül-e. Addig a kis partra szálló hadsereggel, mert ez egy partra szálló hadsereg, tehát ő nem kap ugye mínuszt arra, hogy a partra szállást megkíséreljük, ővele pedig megpróbálok újra Londonba betörni. Na lássuk. Mondjátok el a hadsereg figyelmét. Hogy állnak a háborúk? Amúgy mi újság itt Dél-Olaszországban? Igazából nagy semmi. Vagy a dél, már mi az Észak-Olaszországban. Úgy nagyjából elkenjük őket, aztán ennyi volt. Pif-puf csicsat. 183 000 ember ellen? Hát, én nem tudom, minek hőbörögtök. Én szerintem jó én nálam lenni, de hát ezt ti tudjátok. Pillanatra kitobott 4 óráig. Alapesetben 4 óráig. Este nem garantálom, hogy lesz. Most ma már nem. Ma már nem. Tehát minden attól függ, hogy a családi élet délután hogy fog működni. Nagyon szépen köszönöm a követéseket. Nagyon köszönöm. Örülök, hogy bekövettetek. Ajánlom figyelmetekbe a YouTube csatornámat is. 2 végigjátszásom már fent van. És természetesen az összes élő adás YouTube-on ugyanúgy vissza lehet majd tekinteni. Bárki, aki tanulja a játékot, ajánlom a Sokotó oktat kis sortjaimat, Magyarországi végigjátszás első részét, maga a játék tutoriálját, mert az is amúgy egész korrektül elmagyarázza az alapokat. Ezen felül meg majd a porosz hadjáratot, mert a porosz hadjárat az lényegében egy ilyen oktató jelleggel is próbálom magyarázni a játékot, tehát érdemes végignézni már csak azért, mert elég sok mindent adott esetben elmondok a játékról, hogyha gondoljátok. Jó? Nagyon szépen köszönöm. Nem vettem meg.
Nem vettem meg, és élőadásban 100%, hogy nem lesz a hói. Ádám. Tehát azt már eldöntöttem viszont. Tehát sajnos el kell, hogy szomorítsak ebből a szempontból, de szerintem talán Discordon is olvashattad, meg kiírtam. Jó, Youtube-on amúgy fönn van a Discord linkem is, hogyha valakit érdekel a sztori. Hogy érdekes lehet egy kis közösség, akik szeretik a stratégiai játékokat. Na lássuk, na most itt vagyunk 20-ba. Itt meg mínusz 48-ba. Na lássuk. Mi lesz ebből a buliból itt? Ugye engem igazából az angol, a londoni partra szállás érdekelne nagyon. Na hát 76 a 76-ból. Hopika! Hopika, a saját hadseregem. Pif, hölgyek urak! Hölgyek urak! 1889. június 11-én az Észak-Német Szövetség Londonban partra száll a Brit Köztársaságban, és frontot nyit Anglia belseje felé. Na akkor, hagyd szóljon! Sőt, hol van még egy hadsereg? Itt van még egy hadseregem. Légy oly kedves ide átdobni őket. Mert innentől kezdve, hogy front nyílt, és összeköttetésbe vagyunk. Most már haladhatunk is. Ho-ho-ho-ho-ho! Szervusz, Mirán! A sok kicsi országot körülötte? Hogy kell egyesíteni? Meg kell várnod a... Tehát... na várjál, hogy mondjam. Meg kell csinálni a Holstein Schleswig, jól mondom? Jó, javítsatok ki, ha nem. Itt őt. Ennek a tartománynak itt a sorsát azt itt meg kell oldani, ugye így indul a játék. Dániát el kell verni. Tehát ez egy ilyen meta cél, így kezded a játékot a poroszokkal. Ő megvan, akkor ez itt rendezve van, és utána meg kell várnod, míg a német egyesítés háború, tehát ugye a poroszok és az osztrákok között felketyeg, hogy kirobbanhasson, és ha elvered az osztrákokat, akkor onnantól kezdve az Észak-Német Szövetség automatikusan létrejön és beanektálja az egészet. Lipták István, szia, üdv újra itt a Vajagés csatornán. Jó, de ajánlom figyelmetbe a poroszországi első részeket, tökéletesen elmagyarázom amúgy, és megmutatom, ahogy játszom, hogy csinálom meg. Az első 3 rész nagyjából erről szól, Mirán. Na szóval, haladjunk is a partra szállás után. Hadd szóljon, üssük a briteket! Partra szálltunk, szóval nem lesz itt probléma. Amúgy Észak-Olaszország mizu? Ahogy látom, úgy nagyjából semmi. Azzal nem foglalkozunk. Na haladjunk! Üssük őket, nem kíméljük. És a két front egyesült. Na, akkor viszont amondó vagyok, hogy betámadunk északról. Betámadunk északról, a kisebb jó lesz, már viszem is őket, tehát odát van 100 000 emberünk, nem lesz itt probléma. Nincs flottája a briteknek, elvonta őket a franciák. Tökéletes állapot, hölgyek urak, tökéletes. Tökéletes, csak szólok, hogy Indiáért megyünk, a britek ellen. Jó, tehát a háborús cél a következő. Dominion of India. Alias, ezért megyünk. Szóval, kedves britek, legyetek kedvesek nekem átadni azt, amiért jöttem. Te támadásba vagy, nagyon jó. Nincs védelme, ennyi, partra szállok, pikpak, és már darálom is őket északról befele. Nagyon jó. Hát ez jobban nem is alakulhatott volna. Jó, még egyszer mondom, partra szálltok. Tehát invázió, hajóinvázió. Egyrészt ugye a játékban be van vezetve, hol van a sereg? Itt a sereg, be van vezetve ugye a tengerészek. A tengerészek ugye nem kapnak mínuszt partra szállásra, és ugye őket lehet akkor toborozni. Még ugye a többiek ugye kapnak azt hiszem mínusz 25%-ot, vagy mínusz 50%-ot, de azt hiszem 25-öt. 25-öt kapnak partra szállásra. Őket ki kell toborozni. Tehát nem árt, hogyha van, vagy csak ilyenekkel támadtok. Tök jó. Avagy ugye próbálkoztok partra szállással, van egy kisebb rész, vissza van, visszamegy.
mindig próbáljátok elvonni, több-több helyről próbáljátok meg megtámadni az AI-t, és egyszer nem fog tudni jól reagálni, de mondom, szerencsés helyzetben vagyunk, mert igazából a flottája, én fogalmam nincs, hogy hol mászkál. Hol a flottája a briteknek? Itt van lenn egy 50 hadihajó. Értem, tehát véded Afrikát. Aha. Hát jó van. Meg rohangálsz itt egy-kettőkkel. Jó, hát te tudod, kedves brit, ez már a te problémád, nem az enyém. Jó, levertük az észak-olasz lázadást. Halleluja. Ez a sereg, ez maradhat is itt. Ez a sereg nekem meg egyáltalán nem kell. Menjél innen. Úgy, köszönöm szépen. Jó, nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Mennyi hajót tudsz te vinni? Ó, kérlek, hát akkor figyelj már, ugorj már haza ide a többiekért. Na, mi újság a partra szállással? Ugye igazából csak miliciák védik lényegében a partot. Szóval... Wow. Most ti meg csatlakoztok ide? Ja, hogy már feltöltöttetek közben. Értem. És akkor így meg csatlakoztok. Jó, az nekem oké. Ez korrekt. Supply alig van. Az nem oké. Na, akkor viszont mi lenne, hogyha még ide egy 5-öt raknánk, adminisztrációt, hogy ugye legyenek tengerészeink, vagy tengerészek, akik amúgy irányítják a hajót. Jaj, de szépen néz ki, Istenem! Nem tudnak a britek ellenállni. Nem tudnak, kész, ezt bukják. Ezt bukni fogják. Hopp, itt közben viszont engem visszavernek. Á, de nézzenek oda. Áj, de nézzenek oda. Ti kis kedveskék. Csak elvertek. Na jó. Akkor tudjátok mit? Hagyjuk. Mi történik? Északról megmarad a 25%-os foglalásom. Jó, és akkor viszont én azért itt a tengerészeket azért itt én így elkezdem képezni, csak előbb jöjjenek haza. Jó, és akkor én amondó vagyok, hogy akkor tengerészeket légy szíves egy... Mondjuk Ánhádba kimaxolhatnánk, nem? Maxoljuk ki Ánhádba a partra szállókat. Jó lesz az nekünk, jó lesz az nekünk. Jó, és akkor amondó vagyok ezen kívül, hogy mi lenne, hogyha átállnánk acélra. Én most így nagyon durván ezt így megnyomom. Milyen országgal játszol? 304. Szia, üdv itt a Maja Games csatornán. Poroszországgal, vagyis az Észak-Német Szövetséggel, ezzel játszom. Szóval... haladjunk háborúval tovább, kész. Dél-Anglia már amúgy lényegében teljesen elesett. És úgy csatározunk, mint akinek kötelező. Wow, miért támadtál 1000 emberrel amúgy? Na jó, itt viszont lehet, hogy akkor... Kik vannak itt? Te. Akkor te kapsz egy... promót, 2-t. És ki van még itt? Te. Ó! Maga az uralkodó üti Angliát. Tökéletes. Tökéletes. Na gyerünk, adjunk nekik. Nagyon jó lesz ez. Nagyon jó lesz. Jó, egy kicsit gyorsan fölhúzzuk itt a dolgokat. Amúgy. Természetesen persze, hogy el van állítódva, mert miért lenne elállítódva? Viszont nekem nincs olajom. Nem baj, majd lesz, megoldják. Majd megoldják. Itt meg pedig grocery kéne. Hát... Jó, legyen ez. Ezt mindenféleképpen. Ezt is beállítjuk. Ezt meg erre.
természetesen a bútorgyártásra arra rá vagyunk kattanva, mert a bútorgyártást nagyon szeretjük. Üveg az pörögjön. Jó, van egy kis kerámiát is. Jó, az acél az hagy pörögjön. Wow. Hát akkor waterrel légy szíves. Papírüzem természetesen az pörögjön. Most akkor már átnézzük így egy kicsikét. Jó, waterrel menjen, nagyon jó. Természetesen nem, acél az durván menni fog. Jó, kézibe csináljátok, nem érdekel. Aha. Akkor jó, steamship yardokat elindítjuk. Fegyvergyártás természetesen hagy szóljon. Jó, kéziben csináljátok, én nem bánom. Jó, ezt gyorsan átnézzük. Ezt általában a játék mindig elállítja valamiért. Ezt mindig elfelejtem visszaállítani, hogy őszinte legyek. Jó, legyen akkor egy kis gyümölcs is. Jó, egyelőre úgy néz ki, hogy ez így jobban működik. Oké. Az biztos, hogy így. Ezt is biztos, hogy így. Hát... legyen ez. Hát... az úgy marad, azzal nem foglalkozunk. Na, vasat gyártani kell. Nézzenek oda. Ezt minden mennyiségbe. Na, van még valami, amit tudunk állítgatni? Stilk. Van szilkem is már. Wow. Aha. Ez mínusz 12. 1,42 bőven elég annyi. Na, nézzenek oda, hát. Nézzenek oda. Természetesen így. Közben nézem a... nekem mennem kell tovább, szép napot. Szervusz, szia. Köszönöm, hogy benéztél. Bester, szervusz, szia. Üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, halacskákra ráállunk, az egyszer biztos. Portoknál erre is ráállunk, mert azt miért ne? Az egy nagyon jó dolog. Jó, faszerkezetes, tök jó. Trade capacity. Na, jó lesz a regulár. Finanszírozás. Public. Megoldjátok. Na lássuk. Hogy reagál a büdzse. Jól. Jól. Kifejezetten jól. Jó van, ennek örülök. Ennek örülök. Nem kapsz semmit. Na, közben... mi lenne, hogyha... itt intézkednék fönn, vagy de eset télen. Hannover megint pusztulatot kap. Most mi? Megint lázadoztok? Dél-itáliaiak. De hol? Aha. Nem, azt nem szeretném. Azt semmiféleképpen nem szeretném. A training rate az egy csúnya dolog. Szóval azt nem bukjuk el semmiféleképpen. Nagyon jó, nagyon jó. A fronton vagy, ugye? Igen. És a britek buknak. A britek buknak. Partra szálltunk, hölgyek, urak. Innen nem menekülnek a britek. Addig ütöm őket, míg föl nem adják. Jó, ez legyen ez. International Exchange Standardre. Legyen ez. Nagyon jó. Papitej 13. Szervusz, szia. Üdv itt a Maja Games csatornán. És a dinamitot is kikutattuk közbe. Egy nacionalista emberke jött agitátor alias tanácsadó. Na közben amúgy valami törvénnyel tudnánk-e tovább menni, de hogy tudunk, miért tudnánk? Totál fölösleges ilyeneken gondolkodni, mi? Mondjuk a totál szeparatizmust azt lehet, hogy elfogadtathatnánk. Szóval én ebbe beleállok. Így. Na lássuk, hátha. Jó, koncesszió, oké. Jó. Legyen így. Legyen így.
Szabó Dominik, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán. Ukrán nemzet ébred, és a hollandok meg autonómiát szeretnének, nem kapnak. Az egyszer biztos. Na, mi újság van a fronton? Rommá van verve a hadsereg. Te sem kapsz függetlenséget, már most elfelejtheted. Békét akar White Peace. Kedves britek, tehát rommá vagytok verve otthon. Majd White Peace-telek, mi? Hogyne, persze. A, a követelésem az India. Ha átadod Indiát, akkor megbeszélhetjük a dolgot. Kedves britek. Na szóval, az Észak-Német Szövetség vonul ám rendesen. Jó, betörtünk Walesbe is. Ennyi. Igazából végiggyalogunk a briteken. Miénk lesz India. Miénk lesz India. És ez egy nagyon jó dolog lesz. Halleluja! Jó, itt még képződnek az emberkék. Hoppá, mínusz. Nézzenek oda. Hát nézzenek oda egy kis mínusz. Készlettek közben a hajók? Nagyon jó. Akkor jó, Svájc rontja velem a kapcsolatot, az engem úgy roppantul nem izgat éppen aktuálisan. Téged, meg téged el lehet küldeni? Miért nem lehet elküldeni? Miért nem lehet elküldeni? Most te? Miért nem lehet? Rosszak vagytok. Na mindegy. Hello, Starbucks rongyos, szia! Darth Vader, hello, szia, üdv újra itt. Kevin Olá, hello, sziasztok! Sziasztok, üdv az újonnan jövőknek is. Jó, mindenkinek mondom, aki szereti a stratégiai játékokat, szereti a Victoria 3-at, a Paradox gyártású játékokat, kérem kövessen be, iratkozzon föl a YouTube csatornámra, természetesen az élőadások YouTube-on visszatekinthetők, és már 2 végig játszásom is fönn van a YouTube-on, tehát ajánlom figyelmetekbe. Ha ennyivel támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót, azt nagyon-nagyon szépen megköszönném. Köszönöm, és köszönöm. És örülök, hogy itt vagytok. Na, üssük tovább Angliát, de úgy nézem, hogy itt nagy kihívások nem lesznek. Szóval úgy néz ki, hogy Anglia elbukik, Indiát meg átvesszük tőlük. Aztán majd utána gondolkodunk tovább, hogy mit fogunk csinálni. Na, lássuk csak. Törvényke. Legyen törvényke gyorsabb, mert azt nagyon szeretem, ha gyorsabb a törvény. Nagyon jó. Jó, itt van még egy event, az anarchistákról szól, amit ugye nagyon nem szeretünk. Anarchista terror. Hűha. Hát... Én amondó vagyok, hogy miért is... Most amúgy... Titeket támogat valamilyen politikai erő? Nem. Akkor minek hőbörögtök? Komolyan. De én ezt nem szeretem. 20% mortál per turmoilból. Én azt nem szeretném. Azt mégis lekattintom. Akkor inkább lekattintom. Jó. A büdzsénk nagyon jó van, 6 millió kell rakva. Különösebb probléma nincsen, hála az égnek. No. Partra szállási kísérlet. Nézzenek oda. Nézzenek oda. Hát akkor az a 100 000 fős sereg az legyen kedves oda átnézni. A britek próbálkoznak majd. Nem tudom, hogy mire föl, meg közben darálom végig őket a saját országukba. És itt közben meg van egy belga polgárháborús helyzet. Azt meg akkor intézzük ővelük, mert miért ne? Jó, a hajókon gondolkodom, hogy mi lenne, hogyha... és leválasztom innen
a 2 darab hajót, ezt, meg a 2 darab fregáttot, így. Pük, pük. Tök jó. És akkor én ehhez a flottához adok egy új admirálist, mert miért ne? Mert az egy tök jó dolog. Az ambiciózus emberkéket annyira nem szeretem, mert ők akkor elkezdenek majd hőbörögni, és azt nem szeretjük, hogyha hőbörögnek, viszont ő egy felfedező, viszont arrogáns. Nagyon jó, roppanttul örülök neked. Akkor mondjuk, hát legyen ambíció. Végül is kap bónuszt a hadászatra. Jó, és akkor ide kezdjünk el valami új hajókat gyártani. És akkor azt mondja, hogy modern Ironclad is van. Wow. És te mit tudsz? Akkor mi lenne, hogyha én ezeket most már úgy beállítanám? Ez itt a modern Hostile Defense Ship. Troophajók, nem, Dreadnought, nem. Egyelőre még nem. Akkor sem megvárjuk a Dreadnoughtot és társait, és akkor már komoly nagy hajókat fogunk akkor elkezdeni majd összerakni. Joyboy, szia! Üdv újra itt a Maja Games csatornán. Szervusz, szia! Örülök, hogy itt vagy. A britek White Peace-elnének. Hogyne, persze. Hát ez pont. Ez pont úgy működik. Új mandátum elérhető a Power Blockban. Na lássuk csak. Álljunk rá a hajókra egy kicsikét még jobban. Azt tetszik. Tetszik az, hogy több pontom lesz a hajókból. Búzaország. Kereszt. Mert csak ennyit látok. Máté Bors. Szervusz, szia! Szia Joyboy, szia! Na, harcolászunk szépen nyugodtan. 1890-ben járunk. És engem nem hagynak nyugodni a franciák. A franciák már közel békét kötöttek, ha jól látom, a britekkel. Így van. Közel békét kötöttek, de ugye a brit flotta az már ide nem jön vissza. Hölgyek, urak! Kapituláltak a britek. 1890. július 9-én a brit köztársaság elbukja az Észak-német szövetség elleni háborút, ami azt jelenti, elvileg, haló, hogy akkor nekem így van, azért, megijedtem, átadták nekünk Indiát. A brit oroszlán elveszíti fennhatóságát India fölött, és innentől kezdve az Észak-német szövetség irányítja Indiát. Ez igen, csak sikerült a partra szállás. Jaj, Istenem, de jó! Na lássuk, és ki is írja, itt is van. Oly, de jól néz ki az a pipa ott, hölgyek, urak. Nagyon jó. Ugye a... De és miért így? Ez mi? Montenegro? Mi van Montenegróval? Hagyjatok már. 6 milliót költöttek. Ez igen. Ez egy sikeres hadjárat volt. Nagyon jó. Na, közben a törvényt meg bónuszoljuk még egy kicsikét. 31 a 6, hoz a totál szeparatizmus. Bizony, ez egy nagy win volt, Máté. Bizony. Joyboy, ezt nem tudom, hogy most mire érted, őszinte legyek. Kifejtenéd nekem egy kicsit bővebben. És most szépen hazajön a sereg. Na, a szicíliai lázadók elindultak. Igen, tudom, megint csak ugye San Marino létrejön. Vagy San Marco, bocsánat. Jó, akkor viszont amondó vagyok, hogy a kisebbiket, ugye az 95, mondjuk az 26-ot bír elvinni, hoppá.
Te mennyit bírsz elvinni? 35-öt. Hoppá. Akkor lehet, hogy nem kellett volna ennyi partra szállót csinálni. Na mindegy. Akkor lehet, hogy nem kellett volna ennyi partra szálló. Hol van még nekem frontom? Kivel háborúzom? Ja, itt. Jó, oké. Ők meg föllázadtak. Le kéne vinnem a hajókat. Jó, mindegy, akkor egyelőre azt mondom, hogy akkor ti légy szíves, ugorjatok már le ide délre. És akkor leviszem a nagyobb flottát, ami többet tud ugye szállítani. Átdobjuk őket ide, vagy haladjanak. Vagy haladjanak, és akkor ez így nekünk teljesen jó lesz. Jó, közben jönnek az adók. Egy teljesen jó dolog. Akkor kezdjük el javítani a kapcsolatot így Indiával. A többiekkel nem kell. Az nem számít. Hollandok rontják a kapcsolatot. Hát jó. Amivel könnyen lehet játszani, hogy mivel érdemes kezdeni, milyen országgal. Hát figyelj, sokan esküdnek ide Dél-Afrikára, mint én Gázára, Geledire. A japánok például most az új DLC-en ugye amúgy is ráfókuszálnak, hogy a DLC amúgy is rájuk fókuszál, de például egy egész elzárt, elszigetelt ugye nemzet Japán, tehát ott ki lehet tanulni akár a csínyát, binyát, tehát Japánt is, akár így stratégiai szemszögből javaslom. Természetesen egy nagy hatalom akár, tehát a britek például ugye egyik legegyszerűbb, hogy akkor ugye gazdaságot átnézni, hogy tényleg miből van hiány, miből nincs hiány, stb. Tehát, hogy ezeket javaslom nektek. Hát, sajnálom, Máté. Szabi Süle? Igen, Süle Szabi. Szia. Benji, hello, szia. Üdv újra itt. Makkos passz. Őszinte leszek, passz. Nem tudok erre neked választani, fogalmam nincs. Kolev Dávid, szia, üdv itt újra. Szia. Ha jól emlékszem, te már benéztél egyszer. Ha meg nem, akkor köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Így is, meg úgy is. Jó, átraktam akkor ide a katonákat. És akkor ugye ővelük egy partra szállásunk majd csinálni, hogy őket is lenyugtassuk. Közben itt a belga polgárháborút elintézzük gyorsan. Igazából nekem már nincs is szükségem ekkora hadseregre. Amúgy. Szóval én amondó vagyok, hogy ti menjetek már haza. Úgy. 62. Az a 111-es az ott van. Tök jó. Igazából ti most fronton vagytok? Úgy látom. Ti is fronton vagytok, meg ti is. Értem. Jó, mínusz 160. 5000. Jó, akkor viszont amondó vagyok, hogy mi lenne, hogyha egy kicsikét visszavennénk a hadi kiadásokból. És akkor az életszínvonalat is elkezdjük növelni, mert nem adóztatjuk túl ugye az embereket. Jobbulást kívánok, Benji. Minél előbb. Oké, köszönöm szépen. Várlak szeretettel a Discordra is. Na, megvan az új technológia, ami azt jelenti, hogy akkor haradhatunk tovább, és akkor ugye arról volt szó, hogy mi lenne, hogy akkor dreadnoughtokat kezdenénk el majd gyártani. 33 hónap alatt ez meg is van, mint katonai technológia. Tök jó, de akkor mi lenne, hogyha mi meg egy kicsikét ráfeküdnénk az egyetemekre is, és akkor mondjuk ide egy röpke 10-et, meg mondjuk ide egy röpke 10-et, meg mondjuk ide is. Ugye kicsit kezdjünk el a technológiával is foglalkozni, mert nem érjük el a kapacitásunkat, ugye 152 lehet a kapacitásunk. Szóval akkor már egy kicsit, sőt nem is, akkor először maxoljuk ki 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, és akkor Westfáliából is visszavesszük. Ki szeretném maxolni Brandenburgba. Így, né? Az Economy of Scale miatt, hogy ugye többet adjanak. Nagyon jó, van bőven. Hát itt egy 30-at. 30 jó lesz Berlinbe. Jó az. Eszedem, szervusz, szia újra. Elvertük a briteket. Átadták Indiát. Partra szálltunk. Rommá vertük őket. Na lássuk csak. Az explosive factory, vagy ezek, vagy a lőszergyártás. Hát én szeretem a lőszergyártást amúgy, hogyha jó. Miből van hiányom? Lássuk. Lőszert azt mindig csinálnom kell, azt úgy is fogok még gyártani. Amúgy meg ugye explozívot mondja. Vagy ugye a bányák. Mondjuk a bányák, viszont több mindent kapok bányára. Tudjátok, itt legyen a bánya. Legyen a bánya, jó lesz az. Jaj, de jó. Nagyjából 4-esével, 5-ösével. Gyártjuk itt az egyetemeket. Szóval megvan India. Hála az égnek megvan India. Javítjuk a kapcsolatot szépen velük. Ezt már kérem is el tőlük. Katonai asszisztáció. Hát, tessék, megadom. Tessék ezt is. 72%. Na mit szólsz? Nagyon jó, és akkor így jobban tudom javítani a kapcsolatot velük. És akkor talán nem fog annyira fölfele menni a dolog. Na, San Marcóval elindult a háború. Ugye itt lázadoznak a dél-olaszok. Ami azt jelenti, hogy akkor mi lenne, hogyha akkor partra szállnánk itt. Ő vele. Ja, hogy el tudja vinni az egészet. Hát el tudja vinni az egészet. Most akkor tényleg lehet, hogy az lesz a meta a játékba, hogy nem is sima izéket fogunk csinálni, hanem sima izéket, katonákat. Na lássuk, 25-35 plusz 10 mínusz 25 ugye Navarra. Tehát 25-35 plusz 10 Morelos. Míg 25-35 öcsém. Hát akkor egyszerűbb már a játék legeleje óta tengerészgyalogsággal mahinálni. Mert szárazföldön ugyanúgy lehet őket használni, ők nem kapnak rá mínuszt. Jó, hölgyek, urak, erre én azt mondom nektek, hogyha elkezdtek játszani, lehet, hogy érdemesebb akkor már tényleg tengerészgyalogságra ráállni, mert ugye az látszik a számokból, hogy akkor tényleg tök jó. Viszont annyi, hogy tengerészgyalogság az csak normál katonák, tehát infantrik, tehát ugye RT, cavalry az nincsen. Az nincs benne, szóval arra érdemes odafigyelni. Meg túl sok van ebből. Tehát azért megy majd le az organizáció. Na majd akkor ezt megoldjuk. Sőt, nem majd megoldjuk, hanem most megoldjuk, és dobunk hozzá mondjuk, mit tudom én. 1, 2, 3, 4. Meg még 10, csak azokat is előre veszem. És akkor azzal se lesz gond. Altot lenyomva tudjátok ugye föllőni őket. És akkor tök jó. Nagyon jó. Na lássuk azt a partra szállást. Tuszkána visszavonja a pénzt, amit küldött nekünk. Szegényke, de sajnálom. Hogy én mennyire sajnálom őket. Na gyerünk. Szálljunk már partra gyorsan. Senki nem kap tőlem semmilyen autonómiát. Na a belga lázadást közben levertük. És akkor itt azt tudom mondani, hogy tudjátok mi is, kacok, most már menjetek. Haza egy kicsikét. Pihenjetek. Nem kell a sereget ennyire mobilizálni.
Kinek nem köszöntem még ki? Gergő, Mátyás, szia! Na, közben kiszúrtam, hogy te is itt vagy. Csak nézem a csetet. Hello, szia! Üdv újra itt a Maja Games csatornán. Hoppika! Törököknél szép kis lázadás van. Ez mi? Bikaner. És ja jó, az Indiában van. Hát az minket roppantul nem izgat. Viszont a törököknél csúnya lázadás van. Az abszolút birodalom ugyanúgy. Csak egy másik oszmagú. És itt van a török. Aha, tehát akkor lényegében testvérpárbaj van valószínűleg az oszmán birodalmon belül. Miközben az oroszok, ahogy látom, ütik a törököket. Hát, kedves oszmánok, az egy csúnya baleset lesz, amiben most beleszaladtok. Na, még 15%? Én annak nagyon örülök, csak vezessétek már be, léci. Na jó van, hölgyek, urak, viszont én ezt a részt szerintem lezárom, így is 1 óránál tartunk, nagyon sokat haladtunk, hála az égnek. Várok majd vissza titeket akkor valószínűleg egy jó 15 percen belül. Én nagyon szépen köszönöm, hogy eddig is itt voltatok velem, hogy velem tartotok, hogy érdeklődést mutattok, és aki nem tette, az kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, le ne maradjon a legújabb fejleményekről. Na jó, van egy kis szünet, én is szusszanok, ti is szusszanjatok, aztán majd folytatjuk, indítom majd újra. Mondom, satsz egy 4 óra. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!